Servus Darina! Látod, Darina? Mit iszik a fiad, de velem itta? Velem itta? Baja nincs. Baja nincs. Benyomtunk egy fél litert, anyja. És cigizik is, Darina, nézd Benyomtuk egy fél liter. Zsuzsi itt volt. Zsuzsi itt volt. Ő rúgatott be. Ő rúgatott be. A nagyfaszú. A nagyfaszú. De ne utána mondjad kecskés. Amit ő mond, azt mondod. Apódnak is üzenje. Na, szervusz apa. Servus apa. Gyere, megyek haza, falt volgatok egy csomó. Megyek haza, faltolgatok egy csomó. Megint nádé. A körte. Körte. 40 fokos. 40 fokos. 40 fokos. Dope man. Dope man. Adjam a interjút. Adjam a interjút. Mondd, hogy élnek a buszirainak. Az az interjú. Hogy ének a guszoniák? Lopják ki még az áramot? Lopják még az áramot? Mondja már nekünk nem lesz. Ha lesz. Mákunk nem lesz, mákunk lesz. Mi lesz? Egőlátor. Ó, ajaj.